Hölgyeim és uraim, üdvözöljük Önöket gépünk fedélzetén. Kérjük, győződjenek meg arról, hogy valamennyi kézifoggyászukat a felső tárolórekeszekben vagy az Önök előtti ülések alatt helyezték el. Ügyeljenek saját és utastársaik biztonságára a tárolórekeszek nyitásakor. Felhívjuk figyelmüket, hogy tilos a csomagokat a közlekedő folyosókon és a vészkijáratok környékén elhelyezni. A repülés biztonsága érdekében tilos az elektronikus készülékek használata gurulás, valamint le- és felszállás közben, ezért kapcsolják ki azokat. Mobiltelefonok és más rádiójelekkel működő elektronikai eszközök használata a repülés teljes időtartama alatt tilos. Ha a tabló nem világít, a laptopokat és CD lejátszókat az utazó magasságon használhatják. Csatolják be biztonsági övüket a fel- és leszállás idejére. Biztonságuk érdekében javasoljuk, hogy az utazás teljes időtartama alatt tartsák becsatolva. Fel- és leszállás előtt győződjenek meg arról, hogy az üléstámlákat, a lábtartókat és az asztalokat függőleges helyzetbe állították, és az ablakok fényvédőit felhúzták. Emlékeztetjük Önöket, hogy a Malév valamennyi járata nem dohányzó, ezért a dohányzást mellőzzék a repülés teljes ideje alatt. Felhívjuk figyelmüket, hogy a dohányzás a mosdókban aktiválja a tűzjelzőrendszert. Ha csökkenne a kabinnyomás, az oxigénálarcok automatikusan megjelennek. Rántsák maguk elé a legközelebb esőt, ezzel megindul az oxigén áramlása. A gumiszalag segítségével erősítsék a fejükre úgy, hogy orrukat és szájukat befedje, és lélegezzenek nyugodtan. Miután saját oxigénálarcukat felvették, segítsenek az arra rászorulóknak. Vészhelyzet esetén a képernyőn látható testhelyzetek valamelyikét vegyék fel. A vészkijáratokat kijárat-exit felirat jelöli, melyek a kabin elején, a szárny fölött és a kabin végén találhatók mindkét oldalon. Jegyezzék meg az Önökhöz legközelebb eső kijáratot, melyhez szükség esetén jelzés mutatja az utat. A mentőmellények az ülések alatt találhatók, zárt tasakban. Csak abban az esetben, ha a légiutas kísérők erre utasítást adnak, a mentőmellényeket vegyék ki a tasakból és bújtassák át a fejükön. A hevedert elől kapcsolják össze és erősítsék a derekukra. A gép elhagyása után rántsák meg a két síros fület és a mellény felfújódik. Ha szükséges, a mellény szelepeken keresztül is felfújható. A gyermekek mentőmellényét még a gép belsejében kell felfújni. A biztonsági tájékoztató bemutatja a fedélzet biztonsági berendezéseit, azok elhelyezését és használatát. Kérjük, olvassák át figyelmesen. Vészhelyzet esetén kövessék a személyzet utasításait. Amennyiben segítségre van szükségük, kérjük, jelezzék a hívógombbal. Köszönjük figyelmüket, kellemes utazást!